A rezgőspicces horgászaton belül a pontyos féderezés különálló helyet foglal el. Ez a vonal nem mindig a szó legszorosabb értelmében vett finom pecáról szól, de még mindig lényegesen érzékenyebb és finomabb csali felkínálást tesz lehetővé, mint az átlagos pontyos módszerek. A horgásztechnikák fejlődése megkívánja, hogy egyre jobb kiegészítőkkel szolgáljuk ki vásárlóinkat olyanokkal, amelyek minden igényt kielégítenek. Fonott zsinór eddig is megtalálható volt a Haldorado palettáján, méghozzá a Haldorado Brax előke zsinór. Ezzel a kiváló termékkel nagyon sok elégedett horgász fogta már meg élete halát, ám a fejlődés nem állhat meg, a jót is lehet még jobbá tenni. Szeretném most bemutatni önöknek a Haldorado Brax újdonságait. A modern pontyhorgászat már szinte elképzelhetetlen fonott zsinórok használata nélkül. A dobó és a horog előke is általában már fonott. A dobó előke jelentőségéről már bőven esett szó, de sokan még mindig nélkülözik a használatát. Jó magam is sokáig idegenkedtem tőle, aztán megtanultam használni, és azon túl, hogy a dobástávaim jelentősen megnőttek, sokkal kevesebb szereléket dobáltam el. Amíg nem használtam fonott dobóelőkét, addig a monofil zsinórom a sok dobás miatt a spicnél elvékonyodott egy idő után, aztán hangos csattanás kísérletében végignézhettem, hogy az etetőkosaram leesik valahova bent a tó közepén, aztán szerelhettem újra. Hogy önök ne járjanak így, kifejlesztettünk kifejezetten féderbotos horgászathoz való dobóelőkét, amelynek a neve Haldorado Brax Longcast. Ahogy a neve is mutatja, ez a zsinór a legtávolabbi dobások elérésének hatékony eszköze. Azon túl, hogy lendítés során kellő erőtartalékot képez, ellenáll a vízben lévő tereptárgyak, ágak, kövek, kagylók dörzsölésének is. A rendkívüli paramétereit a legmodernebb 8 szálas technikának köszönheti. Szálak közé a világhírű Dinama szálakat is beszőtték, így vált a fonat rendkívül erőssé és különösen simává a felülete. Ahhoz, hogy a monofil főzsinórt és a fonott dobóelőkét mindenki össze tudja kötni, a doboz hátoldalán helyet kapott az erre megfelelő csomó ábrája is. Ez lépésről lépésre mutatja be a megfelelő kötés elkészítését. A méretválaszték 0,16-os, 0,18-as és 0,20-as kivitelből áll. Ez utóbbit fogom én most felkötni a főzsinóromra. Az első lépés, hogy a fonott és a monofil zsinórt egymással szembe összefogom. Kezdem a fonottal, azt arra képzek egy ilyen hurkot, így, majd a szabadon lévő szárat a urokba be, és kihúzom, és rátekerem arra a párhuzamos szárra, amit összefogtam az elején. 4-szer elég, majd a fonottat szépen meghúzom, és összezárnak a szálak. Ahhoz, hogy a szálak teljesen összesimuljanak, kicsit be kell nedvesíteni a zsinórt, és még egyszer meghúzni. Az egyik kész, a másik szabadon lévő szárra ugyanezt kell végrehajtani. Nem árt, ha az embernek van egy kis kézügyessége, nekem nagyon kevés van. Ugyanúgy 4-szer áttekerem a hurkon a szabad zsinórt, majd meghúzom a szárat, összezárnak a csomók. Ahhoz, hogy rendesen meg tudjuk feszíteni, én segédeszközként használom egy kicsit a fogamat. Ezzel erősebben át tud fogni a zsinórra. Kész a második csomó is. Mielőtt a két csomót összehúzom, kicsit megnedvesítem a zsinórokat. Így. Majd a két szálat megfogva, szépen egymáshoz zárom őket. Kész is van, nincs más dolgom, mint a felesleges zsinórszárakat levágni. Elkészült a kötés, azután fel kell tekerni a fonott dobóelőkét az orsó dobjára. Fontos megemlíteni, hogy egy tekercs Haldorado Brax Longcast az 10 méter fonott zsinórt tartalmaz, ami a hosszú botokhoz, a távoli dobásokhoz éppen elegendő, viszont ha rövidebb 330-as vagy 360-as bothoz készítünk szereléket, akár 2-re is elegendő lehet. A fűzött cselis horgászatok kedvelt előke zsinórja volt a Brax, amely most megújult köntösben áll a horgászok rendelkezésére. Természetesen nem csak a külcsín újult meg, de a zsinór is még jobb lett. A Haldorado Brax Pro megújult technológiával készül, még erősebb lett, de a méretpontosabból nem engedtünk. A zsinór színe zöld, így vízben szinte láthatatlan. Ami a rejtőzködését tovább segíti az, hogy megázva teljesen elágyul, így észrevehetetlenül tud a csali belibbenni a hal szájába. Kifejezetten ajánlott a rövid előkés horgászathoz, ahol a minimális előkének a maximumot kell nyújtania. A 8-astól a 20-as méretig kerül forgalomba a Brax Pro, egyaránt 10 méteres kiszerelésben. Szeretném is megmutatni, hogyan kell felkötni egy ilyen horogelőkét fonott zsinórra. Az általam nagyon kedvelt csalitüskés
kötést fogom most bemutatni. Melynek az első lépése, hogy az előkezsinórba belekötünk egy általunk választott méretű csalitüskét. Én ehhez most egy 10 mm-eset fogok felkötni. Első lépésként átfűzöm csalitüske fülén a zsinórt, majd egy egyszerű klincsomóval megkötöm azt. Felesleges zsinort levágom, majd levágok az előke zsinórból egy olyan 15 centit, hiszen kb. Olyan 10 centis előkét szeretnék kötni. Úgy mehet rá a horog, én most egy QM1-es horgot fogok rákötni 10-es méretben, elég jól akad. A horgot egy csomómentes kötéssel kötöm fel, aminek az első lépése, hogy felülről átfűzöm a zsinort, úgy, hogy a csalitüske a horogöblénél foglaljon helyet. Ezt mi választjuk meg, hogy milyen távol legyen a csali a horogöblétől. Én úgy számoltam, hogy a csalitüskének a gyűrűje, az pont az öblénél legyen a horognak. Ez számomra elegendő lesz, hiszen nem túl nagy csalival fogok horgászni. A horog szálára elkezdem visszafelé szépen egymás mellé a zsinór feltekerni. Majd visszafelé is egy párat, és végül felülről visszabújtatom a lukba. Végül meghúzom. Ezzel roppant egyszerű kötéssel tudjuk rögzíteni a csalitüskét és a horgot is. A végére kötök egy végfület, amelyet majd a gyorskapocsba tudok beleakasztani. A maradék zsinórt levágom, és kész az előkém. Ha már a végszereléknél tartottam, gyorsan megmutatom, hogyan készül el egy ilyen komplett metód végszerelék. Első lépésként a gumiütközőt fűzzük fel a főzsinórra, illetve a dobó előkére. Ezt követően jöhet az etetőkosár, ami most egy 50 g-os flat kosár. Nagy előnye ennek a longkez zsinórnak, hogy mivel a felülete sima, nagyon könnyedén át tudjuk fűzni az etetőkosáron. Végül jöhet a speedbead, a gyorskapocs. Ennek először az ütköző részét húzom föl, majd a kapocs részébe kötök egy egyszerű klincsomót. Ezt meghúzom, levágom a maradék zsinort. A folyamat befejező momentuma, hogy a horog előkének a hurkát beleakasztjuk gyorskapocsba, rátoljuk az ütközőt, és már kész is van a végszerelék, lehet horgászni.